Sziasztok! Nagyszékelyben vagyok. Nagyszékely egy külső részén, a Cseperke völgyben. Itt él családjával, Anna, férjével és 3 kisfiával. Régebben itt szőlő volt és présházak. Az egyik présházat átalakították, kibővítették és egész évben lakhatóvá tették. Fő profiljuk a kecskesajt készítés. Jelenleg van itt 70 kecske, 50 kiskidával, és ezen kívül még sokféle állat, lovak, tehenek, tyúkok, pulykák, libák, macskák, kutyák és egy őzike. Anna Erdélyben született, és 10 évesen került Magyarországra. Ma arról kérdezem, hogy lehet jó kapcsolatban ember és állat itt a falu szélén. Első mindig a tehén, az ő fejésével indítunk, ő ezt reggel azért ki is követeli magának. Hogyha elaludnék, akkor hangos bőgéssel figyelmeztet, hogy elérkezett az idő. Nem szeretik a filmezést. Meglátják az idegeneket, és egyből így megáll az élet, hogy jaj, mit csináljunk. Jó, van a furcsa például a lovakhoz képest, erre sokkal érzékenyebbek. A lovak nem annyira személyhez szólóbb kapcsolatokat alakítanak ki. A tehenek pedig nagyon érzékenyek arra, hogy ki a gazda, ki jön minden nap. Nagyon szeretik a következetességet, azt, hogy minden nap ugyanabban a pillanatban jelensz meg, akkor nyert ügyed van, akkor nagyon jó fej vagy. De ezt a változatosságot, ezt nem annyira. Viszont ezt szeretem is bennük, hogy minden reggel 7-kor akkor megjelenik, bármi történik, ő itt van, és akkor várja a fejést. Gyere, kis boci, futhatsz egy kicsit, jó? Gyere, te kis gyönyörűség, gyere! Olyan drága vagy. Gyere, bocika! Az első tehenünknek a üszőborja, és nagyon kellemes meglepetés volt, amikor megláttuk reggel, ugyanis eddig a tehén csak bikaborjakat szült. És nagyon szeretjük őket is, de hát az a helyzet a bikaborjúval, hogy nem tudjuk tovább tartani őket egy időnél, így hát mindegyiknek ugyanaz lesz a sorsa. De az őt viszont mindenképp megtartjuk. Reméljük élete végéig, és az külön öröm számomra, hogy nagyon jó genetika ő egy kis Jersey tehén, és nagyon jó apát is választottunk a bocinak, úgyhogy itt marad nálunk. Nálunk az állatok legtöbbet az emberrel vannak kapcsolatban. Elég kevés munkafolyamathoz használunk gépeket, nyilván a takarmány előállításhoz, a szántóföldi kultúrákhoz gépek vesznek részt, de magát az állatok ellátását azt emberi erővel végezzük. A kecskéket legeltetjük, a tehenet is személyesen etetjük, személyesen feljük gépek nélkül. Ez itt a fejőállás, 17 darab kecske fér ide be, és amíg az összeset megfejjük, oda előre a vájúba kapnak ennivalót, abrakot, így tudjuk nekik a tejjel elvont takarmánymennyiséget ugye pótolni. Amíg fejjük őket, addig nem mozdul senki, szóval amíg 17-et megfejünk, addig nem kell cserélgetni egy-egy kecskét, hanem egy nem tudom, fél órás munkafolyamatot egybe tudunk elvégezni. Jelen pillanatban csak 1 liter tejet tudunk magunknak kifejni a kecskékből, a többit a kisgidák kapják. Itt most azt láthatod, azok a kisgidák, akik elárvultak, őket mi neveljük fel, azokkal az anyákkal, akiknek viszont a gidájuk veszett el, úgyhogy hát senkit nem hagyunk veszni.
Ott még maradt egy. Nézd, Atyó, ott maradt még egy. Menjél be! Menjél be! Taki! Minden nap kihajtjuk a kecskéket a legelőre, de a kiskecskéket, a gidákat viszont vissza kell tartanunk, mert ilyenkor, hogyha ők is elmennének, lejárják a tejhúst, azaz nem híznak kellőképpen ahhoz, hogy értékesíteni tudjuk őket. Úgyhogy vigyázzatok, ha gidát láttok, akkor kapjátok el. Na gyerünk! Hey, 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 hey! Hey, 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 hey! A gyerekeket is igyekszünk bevonni ezekbe a tanyasi munkákba. Hiszem talán a kisállatokkal vannak a legközelebbi viszonyban. Annyira megtalálják a közös hangot. Nagyon sok a születés ilyenkor tavasszal a kecskék közül. Kis bocink van, kis csirkék. Tyúkanyó ül a tojásokon? Igen. 3 hét ici, és lesznek megint kis csirkék, jó? Jó. És nem fizet a tyúkanyó, és nem lett mérge. Nem lett, mert ismert téged azért. Nagyjából minden feladatba be tudjuk őket vonni, mindent szívesen csinálnak. Együtt vagyunk egy-egy feladatban benne, szóval, hogyha együtt kertészkedünk, akkor azt szeretik nagyon, hogyha együtt fejük a kecskét, hogyha együtt etetjük a bocit, akkor ezeket mind-mind nagyon élvezik. Amikor Zolival összeismerkedtem, neki már volt egy öregecske ugrólova, és hát engem pedig gyerekkorom óta elkísér a lovak szeretete, úgyhogy én is hoztam ide egy párat, így egyből, amikor összeköltöztünk, hát 5 lóval indítottunk. Ők leginkább az öröm forrásai itt a tanyán. Hát őt direkt a gyerekeknek szereztem be, mert sokkal barátságosabb, vagy hogy mondjam, jobban mernek hozzányúlni, mint egy nagy lóhoz akár. Amúgy a póninak a természete nem annyira gyerekbarát, mert elég makrancos állatok, de a méret az praktikusabb. Nekem is könnyebb rajta lovagoltatni, hogyha leesik, akkor nem üti meg annyira magát, illetve a le- és felszállás is egyszerűbb. Akkor, hogyha a lábára lép, az se olyan fájdalmas. Azért választottuk ezt a pincét lakhatás szempontjából, mert nagyon praktikus a számunkra, hogy kinézünk az ablakon, és egyből látunk minden állatot. Szóval az állatok közelsége az, ami itt fontos szempont, főleg télen, mert nagyon jó érzés az, hogy ránézel, és tudod, hogy mi van vele. Például tavaly, amikor a tehene mellett, azt is az ablakból, a konyha ablakból tudtam végigkövetni, nem kell mindenért kiszaladgálni, ez így elég praktikus. Ezt amúgy normális ember nem tudja megérteni, mert hogy ugye közel vannak a legyek, a szagok, de ez azt hiszem, hogy másodlagos a mi szempontunkból. Nagyon jól éreztük itt magunkat Annáéknál, a Cseperkevölgyben. Remélem, hogy még visszatérünk ide, hogy újabb fortélyokat tanuljunk Zolitól és Annától. Iratkozzatok fel a Falusi Fortélyok Iskolájának YouTube csatornájára, hamarosan újabb résszel jelentkezünk.